Amiben benne van, hogy alpi és hogy cool, az rossz nem lehet. Majd meglátjuk, hogy mit fogunk mutatni, még mi se tudjuk. Sattot, suttot, sittet, snittet. Megjött a gép, most lássuk, hogy ki kell-e bontsuk, vagy hogy van, vagy mint van, fogalmam nincs. Hello Ragnar! Hello Moszkva! Ez lett a Coca-Colából, nézzétek csak meg. Lenin mauzóleuma le van linoleumozva. Jó reggelt! Úton vagyunk a reptérre, és addig, amíg mi kijutunk a reptérre, addig nézzétek meg, hogy mivel szórakoztunk a tegnap. Reméljük, hogy tetszeni fog. Találkozunk, vagy jelentkezünk a reptérről. Irány Moszkva, irány a motorok. Hölgyeim és uraim, üdv innen Krasnoobszk külsőről. Eljöttünk Elenával, Attilával és a kutyussal, hogy filmezzünk egy kicsit teljesen más témában, mint amit mostanában megszokhattatok a csatornán, ugyanis a hátam mögött látható az orosz autógyártás két remek műve, az egyik egy UAZ, a másik pedig egy GAZ. Na, és ezt a két autót fogom nagyon gyorsan bemutatni, amennyire tőlem telik, és amennyire most így 5 perc alatt fel tudtam készülni. Nagyon érdekes lesz, mindenképp tartsatok velünk, közben támadnak a moszkítók, most befújtuk magunkat valami sprével, egy picivel jobb, de nem sokkal. Szóval, hölgyeim és uraim, ez a fehér nagy kocka, amit itt láthattok, ez egy GAZ, és abból is egy Szobol, vagyis Coboly, magyarul kiadás. Természetesen 4x4-es, amit láthatjátok, nagyon magas, gyárilag, a kerekek meg a gumi van kicserélve, amúgy ezzel a magassággal érkezik, van benne felező, hátsó kerékhajtás, 4x4 hajtás, nem tudom miért van 3.5 rajta, de úgy tudom, hogy 2.5-ös dízelmotorral van felszerelve, és ez a rövidebb verzió, mert ebből a GAZ-ból van a Gazelle Edition kiadás, amelyik a hosszabb verzió, és ez van átalakítva tulajdonképpen ilyen Overlander autónak. Telós ülés van benne, mint a buszba, és gyorsan megmutatom itt bentről is, hogy hogy néz ki. Közben Attila is videóz, azt mondja, ilyen a kijelzőnk, ez meg a gyönyörű szép jele a GAZ-nak. Természetesen ez egy 2024-es évjárat, úgyhogy itt már vannak touchscreenek, meg mindenféle cuccok. Gyorsan adok egy kontaktot. Csak azért, hogy lássátok meg a kijelzőt. Szép, ügyes, touchos minden. 30 000 kilométerben van, 2024, azt már mondtam. Hátul pedig egy ilyen 3 személyes ülés van, és mindjárt megmutatom a csomagtartót is. Természetesen klíma, meg minden játszik. Na, de meg is állítom, mert nem gondoltam, hogy ettől így most beindul, mindegy, nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy ez az autó 40 000 euróba kerül, újon, és ez a konkrét modell az első 100 példányban volt benne, amit legyártottak itt Oroszországba eladásra. Úgyhogy, na, az első 100-ban benne lenni az már nem olyan rossz. Mit mondhatnék még róla? Tényleg minden benne van, amire egy modern autónak szüksége van. Ki lehet tükrözni a cuccokat, navigáció, minden. 6 sebességes manuális váltó, és ami a legmenőbb, mutatom. Tehát van benne egy hűtőláda, aminek a márkája Alpi Cool. Na, most erre akkor varjatok egy gombot, légy. Tehát amiben benne van, hogy Alpi és hogy cool, az rossz nem lehet. Na, megmutatom gyorsan a hátsó részét, közben valami megcsípett. Annyi moszkító van, vagy ilyen kicsi valami bizbasz, hogy hihetetlen. És ahogy már mondtam, hátul alvó rész van kialakítva. Látjátok, elfér 3 ember lazán, körbe szigetelés mindenhol. És lent rengeteg hely az Overlander cuccoknak, és mindennek, ami kell. Na, ez volt a Szobel, és most jöjjön az UAZ Patriot. Egy perccel később. És most jöjjön az UAZ Patriot, és én mindjárt elesek. Közben
Sziasztok! Na, egész jó a forma, tetszik. Mondjuk a régi verzió azért sokkal tökösebb, dögösebb, de ez se néz ki csúnyán. Látok benne egy kis Mitsubishi L200-as lámpa imitáció, de hát nincs új a nap alatt, ezt tudjuk. Itt van a nagy csőrlő, azért, hogyha baj van. És jó nagy terepgumik természetesen. Küszöb is aránylag jó magas. Lássuk bentről, hogy néz ki. Oszta fel, kell ide mászni. Kérdol a kulcsot, gyere azzal. Azzal jövök. Na, így néz ki belülről. Műanyag, de kitapogatja, ugye, Hodgyai Attilának a nagymondása. Kijelzőnk is van. Itt azért már rendes terepváltó is látszik, tehát nem csak kapcsolgatott gombról, mint a Szobolban. Van azért hely hátul is. És gondolom, hogy azért a terepképességei is jócskán megvannak ennek a gépnek. Hasmagasság, meg 4x4 hajtás, meg minden okosság benne. És már is megkapom a kulcsot. Ez egy ilyen nagyon gyors teszt, nem is vagyok témában az ilyenekkel, de most ezzel megyek vissza. Ó, azért itt érződik, hogy van itt kakaó benne. Biztonságjöv, fő a biztonság. És az ülés se ártana egy kicsit nekem. Ezért húzni valahogy. Ez az. Jó. Na, hát akkor menjünk. Lassan. 5 sebességes a váltónk. Azt nézem, hogy hát ebbe sincsen diffizár, de hát a Jimnybe sincs diffizár, attól még lehet élni. Attól még élet az élet. 26.938 km van benne, nem sok. Jó nagy motor van benne, azt hiszem 2.7-es, de majd kiírom, mert gőzöm nincs. Rengeteg ilyen szállórepkedő, moszkítószerű valami van. Indul a mandula, hölgyeim és uraim. Ó, ennek nagyobb gáz kell adni azért, mint a másiknak. Na ez az. Meg vagyunk. Szegény autót jól összeporozzuk. Ó, hallatszik valami zörgő-mörgő hang benne. De jó, kényelmes az ülés. Szerintem lépik is, hogyha oda lépsz neki. 2.7 talán, azt hiszem valami ilyesmi. Hát az ilyen utak meg se kottyannak. Se hasmagasságba, se semmibe. De egyszer elvinnék egy ilyet egy olyan otthoni offroadra, de biztos bírja. Hát ez erre van kitalálva. 1, nem tudom hány millió rubel, de majd ki fogom ide írni, mert fogalmam nincs. Hogy poroz előttünk a Szobel, a Coboly. Nem cowboy, Coboly. Másik izgalmasabb volt egy kicsit az ülés a teleszkóppal, de hát ez se rossz. Igazából. Ó, azért megindult te. Ups. Édes 3-as. Nem rossz a gép. Na, ez egy ilyen nagyon-nagyon exkluzív kiadása volt az Alpars Moto Adventure-nek, de mivel a jövőben tervezek autós tartalmakat is, ezért úgy gondolom, hogy ez egy jó kezdés volt. Ilyen szempontból majd jön a Jimnyről bemutató, meg kalandozni is akarok vele, meg overlanding, meg mindenféle hasonló őrültség. Amúgy is azt írtátok, hogy szeretnétek más tartalmat is nézni tőlem, úgyhogy az alkalom adott lesz, csak érjek haza, és akkor már jönnek is a 4 kerekű tartalmak is. Eddig is volt egy pár a csatornán, de igyekszem bővíteni a palettát hasonló tartalmakkal. Nézzétek ezt az utat! Azaz te! Jó kis orosz mellékutak. Nem tudom a fogyasztása mennyi lehet, de azért biztos, hogy hozza pancsol a motorina ahhoz. Na, hölgyeim és uraim, ez lett volna a nagyon-nagyon villámtesztje ennek a 2 orosz autónak.
Köszönöm a lehetőséget, és köszi, hogy megnéztétek. Hamarosan jön a következő szakasz, majd meglátjuk, hogy mit fogunk mutatni, még mi se tudjuk. Na hello, innen a reptérről, megcsináltuk a check-int, és lassan, mindjárt leesek. lassan megyünk a kapuhoz, és ott fogunk majd várni. Elméletileg 4,5 óra lesz az út, többit aztán majd meglátjuk, de lesz kaja, meg minden, mondjuk azért a pénzé. Na, mutatjuk majd, hogyha még valami izgi van. Hogy tetszett a Patriot meg a Sobol? Kemény gépek, mi? Közben megtaláltuk, hogy hova kell menjünk, oda fel az Zemeletre. És mivel megyünk? Ha villan lépcsővel, ha mivel? Mozgó létra. Jó. Na, testvéreim az útban. Megvolt a security check. Érdekes, hogy itt dupla van, még egy pár helyen találkoztam ezzel, nálunk otthon azért még ezt nem nagyon vezették be, viszont itt kétszer nézik meg, és ami még érdekes volt a többi repülési élményemmel, van egy pár ellentétben, hogy itt most Oroszországban egy új törvény van, ugyanis hogyha laptopot, notebookot, ilyesmit viszel magaddal, akkor nem elég az, hogy kiveszed és átküldöd külön a csomagszkenneren, hanem most van egy új szabály, hogy amikor átment a szkenneren, akkor megállítanak, és ki kell nyitani, és be kell kapcsolni, hogy lássák, hogy tényleg valóban egy működő laptop, és nem valami más, amit most totál nem mondok ki, nehogy valaki még meghallja még véletlenül se. Na, úgyhogy jelenleg, hogy látjátok, 9:47, 48 most már, és 11 óra 55 perckor van a gépünk, 4,5 órát repül, ahogy azt már mondtam, elméletileg lesz kaja rajta, meg minden, úgyhogy valószínűleg jól fogunk utazni. Ezzel az Aeroflottal, az orosz légitársasággal még eddig nem utaztam, reméljük, hogy nekik lesz üzemanyaguk, jó, csak viccelek, és lássuk, hogy mi lesz. Letöltöttem az Easy Wheels filmet, és innen is köszönöm Kis Jánosnak. Tudjátok, ez az a film, amit kérdeztem volt a videóban egyszer, már nem tudom mikor, hogy kb. Ez melyik film lehet, ki emlékszik rá, ott egy pár jelenet volt meg gyerekkoromból, úgyhogy most le van töltve a telefonomra egy 86-os, azt hiszem 86-os film, és azt fogom megnézni. Gondolom, vagy lehet, hogy lesz ilyen entertainment rendszer is a repülőn, majd hogyha lesz valami angol film, lehet abba is belenézek. Na mindegy, igazából egy jó pár napot töltöttünk itt Novosibirszkben, és nagyon szépen köszönöm még egyszer Nazárnak, Galinának, Elenának és Szergejnek a fogadtatást, a vendéglátást, az idegenvezetést, a kajákat, a mindent, amit hozzátettek ehhez a kalandhoz. Köszönöm nektek, ugye, hogy megnéztétek, és ja igen, tegnap kiment a kínai interjúm tulajdonképpen, Kínáról való beszélgetésem, aki nem látta esetleg, az nézze meg, és érdekes, mert angolul ment ugye a beszélgetés, és mivel angol nyelven volt a videó, ezért a YouTube automatikusan szinkronizálja egy csomó nyelvre, úgyhogy az orosz barátaimnak üzenem, hogy van orosz szinkron a videón, érdekes volt magamat oroszul hallani, de arabul még érdekesebb. A többieknek pedig Tündének hála van magyar meg román felirat is, és az első része a videónak, ahol magyarul beszélek, az nincsen értelemszerűen lefordítva semmilyen nyelvre, de a felirat ott is működik, úgyhogy max a magyar résznél a román nézőim azok váltsanak feliratra, és utána majd vissza, vagy ha értik az angolt. Na, értitek, hogy mit akartam mondani. Remélhetőleg a motorokkal semmi gond nincs, az akuról le van véve a szál, úgyhogy gondolom, hogy nem merült le semmi, be fog indulni, szállásunk lefoglalva, holnap reggel indulunk a határra, azt az infót kaptuk most, hogy nincsen olyan nagyon nagy sor, viszont van szkenner, és minden egyes járművet beraknak a szkennerbe, és nem tudsz előre menni, mert egy az, hogy nagyon szűk a hely,
és 2, hogy a kamionosok meg a többi utas valószínűleg meglincsel, úgyhogy ezzel nem akarunk szórakozni. Mindegy, felkészülünk kajával, vízzel, mindennel, ami kell, és jöjjön, aminek jönnie kell. Még rímet is. Na, és utána a kaland folytatódik újra 2 keréken. Higgyétek el, jó volt ez a pár nap, de már tegnap már éreztem, hogy lekaparom az arcomat, hogyha már nem csinálhatok valamit. Aztán este kimentünk a pubba, egyet söröztünk, beszélgettünk, egy nagyon-nagyon jót kajáltunk. Saslik, úgy hívják a grillezett cuccokat. Svinyina saslik, ez a disznóhús a svinyina, a gavagyina az a marhahús, és a kurica az a csirke. Na, egy pár szót amúgy összeszedtem itt Oroszországból is, hogy azért bővítse az idegen nyelves szókincsemet, aztán szerintem 3 hét múlva el fogom felejteni, de addig is legalább tudom, hogy mondják ezeknek a dolgoknak, és még egy pár másnak is. Mindegy, ahogy átérünk Európába, igyekszünk minél hamarabb hazaérni valamilyen szinten, most már tényleg hosszú is volt, már hiányzik a család, feleségem, kutyám, barátok, mindenki, és Sátoraljaújhelyen biztos, hogy meg fogunk állni, úgy tervezzük, hogy olyan 14-15-én körülbelül, de amint közeledünk még ahhoz a dátumhoz, hát mondjuk ma is már 11-e, akkor majd a Facebookomra is ki fogom írni, és a videóba is igyekszem betenni. Igazából ennyi, ami így most eszembe jutott, majd még mutatok pár snittet a repülőről, és lássuk, hogy majd hogy alakul a kalandunk tovább. Addig is köszönöm szépen, hogy megnéztétek az előző 45-46 részt, most már nem is tudom. Nagyon sokan kommenteltetek, pozitívan, negatívan, mondtátok, hogy ne foglalkozzak a negatív kommentelőkkel, nem is foglalkozom, csak néha azért nem árt egy kicsit kiadni az embernek magából ezt a sok hülyeséget, amit egy ember az agyával összekombinál, meg leír, meg ilyesmi. Azon kívül full pozitív vagyok, visszaállt a világrendje, meggyógyultam, minden yingbe és yangba van, úgyhogy hajrá mindenkinek, hajrá nekünk, és jöjjön az utolsó lezáró része a kalandnak. Lássuk, hogy találunk benzint, és lássuk, hogy érünk haza. Vagyunk az Airbus A330-as fedélzetén, azt mondta a kapitány, hogy 3 óra és 47 perc lesz körülbelül az utazás, ha majd szaván fogjuk, hogyha nem annyi lesz. Nem hiszem, hogy itt valami érdekes történne, amit így most ne láttatok volna már életetekben, de ha valami van, mutatjuk, találkozunk Moszkvában. Megérkezett a kaja, csirke, zöldség, marhahús, zöldség, és azért van 2 csirkém, mert Attila nekem adta a csirkét, úgyhogy köszi, hogy nem eszel csirkét. Ha paradicsom lett volna, én is neki adtam volna. Jó vagyunk. Na srácok, végre leszálltunk, kijöttünk, itt várunk a terminál mellett, fog jönni Alex, egy orosz fickó, ő visz el minket a motorokhoz, és a legfontosabb és számomra az egyik legjobb dolog, hogy végre egy időzónába kerültünk az otthoniakkal és veletek is. Jó, Magyarország -1, de -1, de a lényeg az, hogy itt vagyunk Moszkvában, jó idő van, nem esik az eső, jó volt az utazás, jó volt a kaja, jó volt minden, jöhetnek a motorok, és megyünk a szállásra, tartsatok velünk!
És itt van Ragnar teljes pompájába és csodájába, hölgyeim és uraim. Lássuk, hogy ki kell bontsuk, vagy hogy van, vagy mint van, fogalmam nincs. Hello Ragnar! Hello Moszkva! Végre! Végre itt vagyunk egymásnak újra. Most pedig megyünk Nikuval a szállásunkra, és onnan majd megyünk valahová valamit enni. Na, kibontottuk a gépet, nem volt könnyű, meg is tankoltuk, el is folyt egy pár csepp benzin, de annyi baj legyen. Hú, vajon még tudok-e motorozni? Izgulok. Na de. Ragnar veszi az ívet, nincsen semmi baj. Újra úton, mint a lószar. Ha-ha-ha. Kb. 20 kilométerre van a hotel. És gyorsan kell egyet tusoljunk, mert azért 4,5 óra a repülés, meg itt ez a bontások eléggé hozzátett a bukénkhoz, hogy így fogalmazzak. Na de annyi baj legyen, újra motoron. És köszönjük már innen is Nikunak a segítséget, meg a srácoknak is. Nem ingyen csinálták a srácok a reptéri transfert, meg a fuvar, de úgy voltunk vele, hogy mindegy, csak hozzanak benzint, hoztak is 30 litert, beletöltöttük szinte, 28 liter ment bele összesen, de az majdnem elég a következő kútig. Hát max sorba állunk, most mit tudunk csinálni, ez van. Furcsa megint motorozni, olyan sokat ültünk egy helybe, hogy már rendesen meguntam az életem, ne értse félre senki, jó volt a társaság, meg a programok, meg minden, de azért na. Motoros túra az motoros túra. Mi az orosz McDonald's? Ha-ha-ha! Amúgy a KFC is megmaradt, csak az lett a neve, hogy Rostik. De ugyanaz minden. Na srácok, megérkeztünk a hotelhez. Nézd, csak van egy benzinkút is itt. Talán valamennyit a helyzet javult itt Moszkva környékén, de Novosibirszkben, ahol voltunk, ott még mindig elég fura a szitu. Na, meg is jöttünk. Nem volt nagy motorozás, de hónap lesz akkora, hogy nagyon nagy. Na nézzétek, csak itt van a jó kis Giant Loop, meg van töltve ügyesen benzinnel. Le kell majd engedjem, mert nagyon ki tud tágulni, ugye a hő hatására. De majd kiengedem belőle a levegőt, és itt van Balú kapitány és Ragnar. Hello Ragnar, hiányoztál? Egy perccel később. Eu merg pe bicicletă, după voi, a? Da, pe bicicletă, dar neapărat. Megjött Gógú, Attila másik barátja, én még nem találkoztam vele, csak nagyon sokat hallottam róla. Na, szálljunk ki és bandázzunk egy kicsit. Bikeri. Biker, atunci că vii cu motorul, salut pe toată lumea. Salutare! Îmi pare bine! La fel, Alpar, da, ia uite. Salutare! Echipa de șoc. Echipa cu camere. Mă stai mă să apăs și eu camera. Toată lumea apasă camera și eu trebuie să Avem mai apăs multe camera. camere decât în China. Bă, ia telefonul! El e cu TikTok. Na srácok, ez lett a Coca-Colából, nézzétek csak meg!
nem tudom milyen kóla. Gogu Českriaic? Dobry cola. Dobry cola. bună, Cola bună. Dobry cola. Jó kóla. No, lássuk, kóstoljuk meg, hogy olyan-e az íze, mint amilyen volt a régi kólának. Egy és ugyanaz. Megjött a leves, a többiek ugyanolyan céklelevest tesznek, mint én a tegnap előtt, de én most kipróbálok egy orosz tomjám-leves, mert az egyik kedvencem. Jó napot kívánok! Itt vannak a többiek, és kocintunk egyet. Mit csinálsz? Hai să mai trăim? Mit csinálsz, Vinetu? Egészségünkre. Ez nem szesz, hanem kompót. Köszönöm szépen! Itt van a leves, mutatom is. Ez a tomjám, ez egy ilyen tájföldi leves. Van benne karnéla, gomba, és adnak mellé egy kis rizset is, és kíváncsi vagyok az ízére, mert tájföldön nagyon ízlett, és csak úgy mellesleg elmondom, hogy Tünde olyan tomjámot készít, hogy még a tájok is megirigyelnék. Egy óra múlva Eisze. A Vörös tér felé tartunk, és a lényeg az, hogy amikor elindultunk az étteremből, akkora eső volt, leszakadt az ég. Azon gondolkodtunk, hogy egyáltalán van-e értelme bejönni ide, és úgy döntöttünk, hogy nem adjuk fel, ha már idáig eljöttünk. Na hát én most már belemegyek a vízbe. Szóval nem adjuk fel, hogyha idáig eljöttünk, látni akarom ezt a helyet, és képzeljétek el, bejöttünk ide a központba, és gyönyörű szép idő van, és nézzétek a látványt. Itt minden is van. Mutatok egy másik félét, nézd meg ezt. Azt se tudom, hova nézzek. Ott is ne. Mekkora épületek. Előbb eljöttünk az orosz Duma előtt. Ott hozzák a nagy döntéseket. Ő itt Niku, és ő itt Attila. Ott középen, ott ahol az a nagyon-nagyon sok ember áll, ott van a 0 kilométeres zóna, ott ahol van a srác, és innen mérik a távolságot az összes város fele, és az a szokás, hogy a hátad mögé dobsz egy érmét, ki fogja mi, amit dob a kislány? Gyere, dobjad! Nem dobod? Ott van a 0 kilométer. Ott középen. Nem is tudom, hogy mit mondjak, de valahogy nagy nehezen az égiek úgy akarták, hogy elérkezzek a Vöröstérre, Moszkvába, ilyen-olyan bármilyen kalandok után, meg körülmények után, és végre itt vagyok. Kicsit meg is hatódtam úgy tulajdonképpen, mert azért ide régóta, gyerekkorom óta el akarok jönni, szétnézni és átélni ezt az egészet. Ott a hátam mögött van a rettegett Iván által épített templom, de majd közelebb megyünk oda is. Tudjátok, az ikonikus, amit minden egyes filmben meg mindenhol mutatnak. Hello! És mutatom a látványt, hogy ti is valamennyire éljétek át velem ezt az egészet. És ezt a rövid túrát
Nikunak köszönhetjük, Mulțumim foarte mult. Niku Moldáviából származik, és itt él 2007. În 2007, da. 2007 óta él itt Moszkvába, úgy ismeri, mint a tenyerét, és most ő vezet körbe, úgyhogy köszi neki. Mulțumesc frumos pentru asta, că e o mare plăcere pentru mine să fiu aici. E plăcerea mea. Mersi mult! Ez az épület a GUM, és a cár idejében ez volt az a bevásárlóközpont, hogy így fogalmazzak, ahol a gazdagok vásároltak mindenféle ruhákat, meg ilyesmit. Kb. Olyan, mint a Harrods Angliában, vagy hasonló más külföldi ilyen nagyon régi üzletek, meg boltok, ahol igenis mindenféle extravagáns cuccot tudtál vásárolni, és gondolom a mai napig elég nagy hírnévnek örvend, és elég drága dolgok vannak itt bent, úgyhogy nem a mi kalandor youtuber pénztárcánknak való, úgyhogy be sem megyünk, de legalább kívülről láttuk. Most pedig egy másik ikonikus helyre fogok elsétálni. Szerencsére itt minden közel van, úgyhogy ezzel nincsen probléma, nem kell sokat gyalogolni, és meg fogom nézni kívülről Lenin mauzóleumát. És meg fogom nézni, hogy Lenin mauzóleuma le van-e linoleumozva. Na ezt mondjátok utána, Lenin mauzóleumát lelinoleumozták. Na, akarjátok látni? Mutatom. Na, az az épület. Hát most gondolom, hogy le van zárva, meg ilyesmi. De itt rengeteg nagy, magasrangú vezér, meg mindenki van eltemetve, de itt a legnagyobb, a final boss, Lenin. És persze Lenin mauzóleuma mögött található a Kremlin, ugye? És ott van a torony is, az előbb még nagyon szépen harangoztak benne. Spasskaya Bashnya. Spasskaya bástya, gondolom az azt jelenti. Mindjárt rá is zoomolok, amennyire ezzel az ozmóval lehet. Egy újabb érdekesség, itt, ezen a részen, ott, ahol látjátok azt a kőhalmot, meg azt a valamit, itt voltak régen a kivégzések. Itt fejezték le az embereket, és most próbálnak a turisták pénzt dobálni bele oda a közepébe ennek a helynek. Látjátok, már Novosibirszkben is mondtam, hogy milyen hasznos egy helyi idegenvezető. Most javított ki Niku, és azt mondja, hogy ott azon a helyen, ahol mutattam az előbb, hogy a kövekre dobálják az apró pénzt a turisták, nem kivégzéseket hajtottak végre, hanem azon a kövön hirdették ki, hogy Fjodor Fjodorovics kecskepásztort ki fogják végezni, és a kivégzés maga direkt itt a hátam mögött a Vöröstéren történt, egy sima ilyen fa pódiumon vagy ilyesmi. Na, ezért jó a helyi idegenvezető. Valószínű, hogy ma este nem fogok videót vágni, úgyhogy ezt a videót, amit ti láttok, azt a tegnap vagy a tegnap előtt vettem fel, de az a helyzet, hogy reggel fél 5-kor kelünk, és indulunk a határra minél hamarabb, úgyhogy bocsi, hogy megint kimarad egy nap, de szerintem ezért a látványért, amit idáig láttatok, és még lehet, hogy mutatni fogok, megéri simán. Ott szemben láthatjátok azt a hatalmas nagy épületet, ez a Stalinskaya, nem tudom mi,
és ott laknak a milliárdosok. Tehát, hogyha nagyon sok pénzed van és lakást akarsz venni Moszkvába, akkor szerintem itt próbálkozz annál az épületnél, mert biztos, hogy találsz. Na srácok, lassan körbejártuk, amit így most az időnk és energiánk engedett. Gyorsan veszek még egy moszkvai hűtőmágnes, mert az még hiányzik a hűtőről. És megköszönjük Nikunak az idegenvezetést, és megkérjük, hogy vigyen vissza a hotelbe, mert holnaptól megint kaland, motor. Ragnar már alig várja. Amúgy nagyon jó volt vele menni. Holnaptól ismét belecsapunk a lecsóba. Úgyhogy még meg kell mutassam a szobánkat. És kb. Ennyi, ha valami izgi van, azt még mutatom, ahogy szoktam. Remélem, hogy tetszett ez a rész, kicsit ilyen össze-vissza volt, vezettünk, repültünk, utaztunk, láttunk, turistáskodtunk, ettünk, találkoztunk Goguval, meg minden, úgyhogy na, ez egy ilyen epizód volt, lehet hosszú lesz, lehet rövid, fogalmam sincs, de nem is érdekel, mert jól érzem magam, és a kaland folytatódik. Tartsatok velünk továbbra is! Hölgyeim és uraim, tisztelt követők és feliratkozók, visszaértünk a szállodában, már csillagokat látok, pakolászunk gyorsan, mert annyira szerte szét vagyunk, hogy nem is tudjuk, hogy mi hol van, melyik táskában mi van, de megoldjuk. Úgy döntöttünk, hogy nem vágjuk meg ezt a videót ma, hanem amikor ti már látjátok, ma úgyis megvan, tök mindegy. Gyorsan megmutatom a szobát, és utána alvás, mert reggel nagyon-nagyon korán kelünk. Kezdjük a fürdőszobával azért, hogy miért ne. Hölgyeim és uraim, Holiday Express szálloda, nem emlékszem mennyi volt az ára, őszintén. 6 nappal ezelőtt foglaltuk, itt van WC-nk, minden, tusoló. Te még ilyen gőzölős apparát is van, meg hajszárító is, úgyhogy még vasaló deszka is van. Esetleg vasalnák, itt van Attila teljes valójában. És nézzétek meg, a tegnap előtt egy kicsi táskánk volt, ma meg már megint itt van a Vándor Cirkusz. Hányadik kiadás? 50? Fene tudja, ott alszom én, ott alszik Attila, és ez itt a reptér, mellett vagyunk elszállásolval. Na, köszi, hogy megnéztétek, remélem tetszett Moszkva, mert én nagyon élveztem itt a Red Square-en, a Vörös téren a témákat, meg az épületeket. Találkozunk holnap, szorítsatok, hogy a határon ne tartsanak sokat, és minél hamarabb érjünk vissza Európába. Na, csumi-csumi!